Ma a közlekedési táblák színes és érdekes világával ismerkedünk. Hogy az egyes jelzések mit jelentenek, azt nagyjából mindenki tudja. A mai részben viszont megmutatjuk azt is, hogy hogyan és miből készülnek ezek a táblák, de még azt is, hogy ez az óriási darab például hogyan kerül ide a helyére. Figyelmeztetnek, utat mutatnak, és ha kell, tiltanak, azaz nélkülük nem lenne közlekedés, mégis a kilométereket róva olyan természetesnek vesszük az utak mentén posztoló közlekedési táblákat, mint az elsuhanó fákat. Pedig egyetlen ilyen tábla kihelyezése is, legyen az kressz vagy útbaigazító tábla, komoly tervezői és kivitelezői feladat. Új út esetében először az útszakasz kezelőinek forgalomtechnikával foglalkozó mérnökei pontos tervrajzot készítenek, berajzolják a szükséges táblák helyét, majd a tervek hatósági engedélyezése után megy a megrendelés a táblagyárba. Meglévő út esetében is előfordulhat, hogy új táblákra van szükség. Forgalmi rendváltozás, elhasználódás, rongálás, netán lopás esetén például. A kezelő ebben az esetben is elvégzi a tervezési, engedélyeztetési feladatokat, majd elküldi az igényét a táblagyárba, például ebbe a váci üzembe. Stop táblát szeretnék, 5 darabot. Igen, hát mondjuk stop táblát azt nyilván már réges-régen kiszerkesztettük, és az rendelkezésre áll az a shape, tehát azt bármikor tudjuk alkalmazni, de mondjuk amit most látunk a képernyőn, ezek a terelőtáblák, ezek egyediek. Tehát itt szöveges megrendelés jött, és itt a hölgyek szerkesztették ki a szabványos, az útügyi műszaki előírásban szereplő betűmérettel, illetve táblamérettel. A mosolygós emberke az persze nem szabványos. Na igen, ez egy jó kérdés, hogy mekkora mozgástér van mondjuk a közúti táblák tekintetében. Pont nekem is ez jutott eszembe, hogy ezt így a megrendelő szeretné, akkor ráteszik neki, hogyha ő ezt engedélyeztette. Hát amit a megrendelő kér, mi azt gyártjuk, de azért mindig tanácsoljuk neki, hogy legyen rá vagy az útügyi műszaki előírás vonatkozzon rá, vagy ha nem, akkor legyen rá egy egyedi engedély a minisztériumtól, vagy a közútkezelőtől. De a standard táblák, mondjuk a stop tábla, elsőbségadás, ott nagy mozgástér nincsen. Ott nincs, ott szabványos a betűtípus, a betűméret, szabványos a tábla színének a színhőmérséklete, szabványos a tábla fényvisszavető képessége. Hogy milyen fényvisszavető képességgel rendelkezik egy tábla, azt az adott útszakasz sebesség határához számolt féktávolság alapján határozzák meg. Így természetesen az autópályák mellett, illetve fölött elhelyezett tábláknak feltűnőbbnek kell lenniük, mint például a lakott területek tábláinak. A manapság használt öntapadós fóliákat 3 nagy csoportba sorolhatjuk. Az egyes csoportba tartoznak az úgynevezett EG, azaz Engineer Grade fóliák. Ezek üveggyöngy alapúak, a felületre felvitt üveggyöngy réteg biztosítja a fényvisszavető képességet. Az EG fóliákat főként lakott területen alkalmazzák. A 2-es osztályba tartoznak az úgynevezett high intensity, avagy nagy intenzitású fóliák, ezek is üveggyöngy alapúak, ám más a gyöngyök felületi elrendezése, mint az EG fóliák esetében. High intensity fólia javarészt a közutak vagy az autópályák út melletti tábláinak felületére kerül. A 3-as osztály a fóliák csúcskategóriája, ezek az úgynevezett DG vagy Diamond Grade fóliák. A DG a jelenleg rendelkezésre álló legjobb fényvisszavető képességgel rendelkező fólia, ennél már nem üveggyöngyök, hanem gyémánt formájú felületi mikroprizmák verik vissza a fényt. Autópályákon a fej fölötti táblákhoz már kizárólag ilyet használnak. Többek között Diamond Grade fólia, ez az extrém fényvisszavető tulajdonságokkal rendelkező UV sárga fólia is. Ez is mikroprizmás felületű, csak indokolt esetben használják, hisz ha mindenhol ilyen lenne, az erős visszatükröződés egy idő után zavarná a sofőrök szemét vezetés közben. Hát például autópálya felhajtó ágaknál, a helytelen irányból való felhajtásnál azok a bizonyos tenyeres táblák. Hát, amiből a legnagyobb baj lehet, úgy akkor van, oda szokták ezt használni. Úgy van. Azoknak az alapfóliája például ez. Most pedig, ugye a május 1-i kressz módosítás óta a gyermekszállítást végző járműveknek a jelzésére használják ezt, legalábbis mi arra gyártjuk. Ezek tehát a fényvisszavető fóliák alaptípusai. Mind a kressz, mind a tájékoztató táblák esetében ezek valamelyike kerül fel a tábla lemezére alapfóliaként. A kressz táblák esetében a jelentést hordozó szimbólumokat azután festékszitázással viszik fel az alapfóliára, a tájékoztató tábláknál pedig jön majd egy második réteg, a jellegzetes kék vagy zöld fólia.
Elkészül az alaplemez, tehát akár egy ilyen 7,5x3 méteres alaplemez, azt bevonjuk ilyen DG fehér alapfóliával, majd pedig ebből az Ecofilmből kivágott maszkokkal hozzuk létre a jelzésképet, a szöveget. Tulajdonképpen ugye a kéket ezzel, a zöldet, ugye ami ott a számpajzsoknál van, az pedig ezzel a zöld Ecofilmmel. Ugye Hamász színek, a nem legfiatalabbak emlékeznek még rá, hogy azért volt időszak, amikor minden tábla nagyjából igen. Az autópálya mellett ilyen színű volt, aztán csak ilyen színű lett. Így van. Volt egy hosszú időszak, amikor az 1968-as Bécsi Egyezményhez, ami a közúti jelzéseket szabályozza, azoknak a jelzés tartalmát, színeit, stb. Mi nem alkalmazkodtunk még, csatlakoztunk ugyanehhez az egyezményhez, tehát a kereszttábláink úgy néztek ki, de az útirányjelző tábláink pont inverzül néztek ki, tehát az autópályákon voltak a zöld táblák, és az alsóbrendű utakon voltak a kék táblák. És aztán a 90-es évek elején kezdődött el a váltás, jött egy új útügyi műszaki előírás, aminek volt egy ilyen 7-10 éves türelmi ideje, és hát a mai napokra értünk el oda, hogy tulajdonképpen az ország összes útirányjelző táblája most már konform ezzel a Bécsi Egyezménnyel. Bennem élt egy olyan tévhit, hogy annó azért cserélgették le ezeket a zöldeket kékre, mert hogy a kék esetleg jobban látszik, de akkor ezek szerint a színhez ennek nem sok köze van, sokkal többet számít a láthatóság szempontjából az alsó réteg. A láthatóság és a fényvisszavetés szempontjából természetesen az alsó réteg, nem zárom ki azt, hogy ennek a színdinamikának valamilyen közlekedés pszichológiai hatása van, de annak én nem vagyok a szakértője.